Cseritamritájából olvasunk. First of all, I have to admit my inability to speak properly about such a divine personality as Srimati Radharani. Először is el kell ismernem, hogy mennyire képesítetlen vagyok egy ilyen isteni személyről beszélni, mint amilyen Srimati Radharani. Only the topmost Rasika Bhaktas have insight into her transcendental personality and her pastimes. Csak a legmagasabb szinten álló, transzendentális szinten álló Rasika Bhaktáknak van hozzáférésük az ő tulajdonságaihoz és az ő kefteléseihez. And an aspiring devotee as myself can only beg for mercy to be able to say a few words in praise of Srimati Radharani. És én, mint egy törekvő bakta, csak imádkozhatok kegyért, hogy néhány szót mondhassak Srimati Radharaniról. So we're reading from Chaitanya Charitamrita, Madhya 14, verses 160 and 161. A Chaitanya Charitamritából olvasunk, a Madhya Lilából, 14. fejezetből, és a 161-es vers. Jaya Jaya Shri Chaitanya Jaya Nityananda Jaya Dvaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrindam Jaya Jaya Shri Chaitanya Jaya Nityananda Jaya Dvaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrindam Jaya Jaya Sri Chaitanya Jaya Nityananda Jaya Dvaita Chandra Jaya Gaur Bhakta Vrindam. So it looks like they've written 161, so we'll go straight to 161. Vayase madhyama tenho svabhavate shama gadha prema bhave tenho nirantara vama. Translation: Radharani is grown up and her character is equipoised. She is always deeply absorbed in ecstatic love and always feeling the mood of a left-wing gopi. Fordítás: Radharani felnőtt, s jelleme kiegyensúlyozott. Örökké mélyen elmerül az extatikus szeretetben, és mindig egy balszárnyhoz tartozó gopi hangulatát tapasztalja. Purport: The left wing and right wing of the gopis has been explained by Srila Rupa Goswami in his Ujjvala Nilamani. Magyarázat: Ujjvala Nilamaniában Rupa Goswami beszél a gopik bal és jobb szárnyáról. The left wing is described in this way. A baloldali... A gopi who was always eager to be jealously angered, who is very enthusiastic for that position, who immediately becomes angry when defeated, who is never under the control of a hero, and who always opposes him is called a vama, or a left-wing gopi. A baloldali csoportról így ír: Azt a gopit, aki mindig ég a vágytól, hogy féltékeny haragra lobbanjon, aki mohon vágyik erre, és azonnal dühös lesz, ha vereséget szenved, aki sohasem kerül a hős irányítása alá, hanem mindig szembeszáll vele, vámának, a balszárnyhoz tartozó gopinak nevezik. Srila Rupa Goswami describes the right-wing gopis in this way. Srila Rupa Goswami a jobboldali gopikról a következőket írja. Srila Rupa Goswami describes the right-wing gopis in this way. A gopi who cannot tolerate womanly anger, who speaks suitable words to the hero, and who is satisfied by his sweet words is called a dakshina, or a right-wing gopi. Srila Rupa Goswami a jobboldali gopikról a következőket írja. Azt a gopit, aki nem tűrheti a női dühöt, aki illendően szól a hőshöz, és akit elégedetté tesznek nyájas szavai, daksinának, a jobb szárnyhoz tartozó gopinak nevezik. Oma gyan timarandasya ginangina shalakaya chaksurmiritam janatasmai sriguruve namaha. Sri Chaitanya manobishtam stapitam jena bhutale swayam rupa kadamayam dadanti svapadantikam. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasari Gaur Bhakta Vrindam Hare Krishna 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 Hare Hare. So today we are celebrating the auspicious appearance of Srimati Radharani. Ma Srimati Radharani kedvező megjelenését ünnepeljük. Often when people see a picture of Krishna, they ask,
and we describe Krishna as the Supreme Personality of Godhead, they ask us, who is the girl standing next to Krishna? Mi Krisnáról úgy beszélünk, mint az Istenség legfelsőbb személyiségéről, és az emberek, amikor látnak róla képet, akkor gyakran megkérdezik, hogy ki az a lány Krisnával. And we reply that she is Srimati Radharani, the Lord's eternal consort. És mi azt feleljük nekik, hogy ő az Úr örök társa, Srimati Radharani. In the Srimad Bhagavatam, Shukadev Goswami refers to Srimati Radharani as Aradhana. A Srimad Bhagavatamban Shukadev Goswami Aradhanaként utal Srimati Radharanira. Aradhana means she who offers the best worship to her Lord Krishna. Aradhana azt jelenti, aki a legjobb szolgálatot ajánlja az Urának, Krishnának. As we know from Brahma Samhita, Lord Brahma describes that in the spiritual world there are hundreds of thousands of Lakshmis or God fortune. A Brahma Samhitából tudjuk az Úr Brahma leírásából, hogy a lelki világban több százezer szerencseistennő van. But out of all these transcendental personalities in the spiritual world, these Lakshmis or goddesses of fortune, Srimati Radharani is the original Lakshmi, Adi Lakshmi. De ezek közül a transzcendentális személyiségek, a szerencseistennői közül Srimati Radharani az eredeti Lakshmi, az eredeti szerencseistennő. From whom all the other Lakshmis expand or come. Belőle terjed ki az összes többi Lakshmi. So Shukadev Goswami says, out of all these great devotees of the Lord, this particular gopi, out of all the hundreds of thousands and billions, this particular gopi, her service pleases Krishna the most. So she's called Aradhana. És Shukadev Goswami leírja, hogy e közül a több százezer bakta közül, több százezer szerencseistennő közül van egy gopi, akinek a szolgálata leginkább elégedetté teszi Krishnát, ezért Aradhánának nevezik. And the word Radha comes from the word Aradhana. És Radha szó, az az Aradhana szóból származik. We get the word Radha, and Rani means queen. Innen kapjuk azt a szót, hogy Radha, és Rani pedig azt jelenti, hogy királynő. From Aradhana we get Radha, and we add the suffix Rani, which means Radharani, queen, Radharani, queen of Vrindavan. Szóval az Aradhana szóból kapjuk ezt a szót, hogy Radha, és utána hozzákapcsoljuk mögé azt, hogy Rani, és ez azt jelenti, hogy ő királynő, Vrindavan királynője. But actually Radharani is an expansion of Krishna. De valójában Radharani a Krishnának egy kiterjedése. She is the pleasure potency of the Lord personified. Ő az Úr gyönyör energiájának a megszemélyesítője. That pleasure potency is called Ladini Shakti. És ezt a gyönyör energiát Ladini Shaktinak nevezik. Krishnadas Kaviraj Goswami elsewhere in the Chaitanya Charitamrita, he refers to Krishna's expanding himself as Srimati Radharani. És Krisna-das Kaviraj Goswami egy másik helyen utal a Chaitanya Charitamritájában arra, hogy Krishna kiterjeszti magát Srimati Radharaniként. Very famous verse, an important verse. Ez egy nagyon híres és fontos vers. Sri Krishna Chaitanya Radhe Krishna Nahi Anga. He describes that originally the Lord was one. Leírja, hogy eredetileg az Úr ő egy. But to enjoy transcendental pleasure, he expanded himself as two. De azért, hogy transzcendentális örömet élvezzen, egy másik formában is kiterjesztette magát. And then again, 500 years ago, those two personalities became one in the personality of Sri Krishna Chaitanya Mahaprabhu. És 500 évvel ezelőtt ez a két személyiség ismét egyé vált Sri Chaitanya Mahaprabhu személyében. So one might ask the question, why does God expand himself into two? És akkor fel lehet tenni ezt a kérdést, hogy Isten miért terjeszti ki két formában magát? And the answer is very simple, to enjoy. És nagyon egyszerű erre a válasz azért, hogy élvezetet merítsen mindebből. No one enjoys alone. Hiszen senki sem tud élvezetet meríteni dolgokból egyedül. If we sent you off from the festival, go enjoy alone somewhere by yourself. Képzeljétek el, mi lenne, ha elküldenénk benneteket, hogy csak menjetek el egyedül valahova, és érezzétek jól magatokat. While there's a festival going on like this, you would think, oh, that's unbearable. I want to be with the devotees. De hogyha egy ilyen fesztiválról van szó, akkor azt gondolnátok, hogy hát ez elviselhetetlen lenne, én a baktákkal szeretnék lenni. Of course, once in a while we hanker to be alone, but that's not real pleasure. It's just kind of resting, R&R. Persze néha vágyunk arra, hogy egyedül lehessünk, de akkor csak így pihenni szeretnénk, abból nem származik túl nagy öröm. When we think of enjoyment, we think of 2 or 3 or 4 or 5 or 6. We have the maxim in English, the more the merrier.
És hogyha élvezetről van szó, akkor 2, 3, 4, 5 vagy akár 6 személyről is beszélünk, és angolul van egy ilyen mondás, hogy minél több, annál jobb, annál boldogabb a dolog. Shastra states that Krishna is the supreme enjoyer. A Shastra kijelenti, hogy Krishna a legfelsőbb élvező. And he creates the unlimited living entities for his pleasure. És a végtelen számú élőlényt a saját élvezetére teremti meg. If you get right to the essence of our philosophy, Krishna created the living entities for his pleasure. És hogyha a filozófiánk mélyére hatolunk, akkor megtudhatjuk, hogy Krishna a saját élvezetére teremtette az élőlényeket. So if you do anything else but serve Krishna, it's unnatural. És hogyha valami más csináltok az Úr szolgálatán kívül, akkor ez egy természetellenes dolog. No matter how nice you make it look, if it's not related to Krishna's service, it's unnatural. Bármilyen szépen is néz ki, hogyha nincs kapcsolat a Krishna szolgálatával, akkor ez egy természetellenes dolog. So for his pleasure, he creates the living entities, and for his supreme enjoyment, he expands his Ladini Shakti as the personality of Srimati Radharani. Szóval a saját élvezetére teremti meg az élőlényeket, és a saját legfelsőbb szintű élvezetére pedig kiterjeszti a gyönyör energiáját Srimati Radharaniként. And what's the topmost type of pleasure? Love. És mi a legmagasabb rendű dolog? Ez a szeretet. There's so many ways you can enjoy in this world. When you really get down to it, the greatest pleasure is loving relationships. Nagyon sokféle élvezet van ebben a világban, de hogyha igazán a mélyre akarunk hatolni, akkor azt fogjuk látni, hogy a legmagasabb rendű öröm az a szeretetből származik. Of course, in the material world, those loving relationships are imperfect because they're simply based on my own selfish desires, based on attraction to the body, to matter. Persze az anyagi világban ezek a szerető kapcsolatok, ezek nem kielégítőek azért, mert az anyagi dolgokra és az érzék kielégítésre alapszanak. We discover what is real love when we come to Krishna consciousness. Akkor fedezhetjük fel, hogy mi a valódi szeretet, hogyha eljövünk a Krishna tudatba. Hari Guru Vaishnav, Bhagavata Gita. In our relationships with the Vaishnavas, in relationships with our spiritual masters, in relationship with Krishna, we experience the first dawning of love. A baktákkal, a lelki tanítómesterrel és a Krishnával való kapcsolatunkban megtapasztalhatjuk a szeretetnek az első ébredező sugarait. And it's so sweet that we don't leave. És ez egy olyan édes dolog, hogy nem is akarunk soha elmenni. Nice Vaishnava relationships, if you have a proper relationship with your spiritual master, if you're worshiping the Lord according to the rules and regulations of Scripture, you'll get that param drishta nivartante, you'll get that higher taste, and you'll never leave Krishna consciousness. Hogyha nagyon szép kapcsolatokat tartunk fenn a baktákkal, van egy megfelelő kapcsolatunk a lelki tanítómesterünkkel, és megfelelő módon szolgáljuk az Urat, akkor abból megkapjuk ezt a param drishta nivartantét, vagyis ezt a felsőbbrendű ízt, és akkor soha nem fogjuk akarni elhagyni a Krishna tudatot. But of all of Krishna's devotees, Radharani is his favorite. De Krishnának minden baktája közül Radharani a kedvence. Because she has the deepest love for Krishna. Azért, mert neki van a legmélyebb szeretete Krishna iránt. It's called Mahabhava. Ezt Mahabhavnak hívják. And there's only 3 personalities who can relish that Mahabhava. És mindössze 3 személy van, aki megízlelheti ezt a Mahabhavot. Who understand it. Akik meg tudják érteni. Radharani, Madhavendra Puri, and Sri Chaitanya Mahaprabhu. És Sri Chaitanya Mahaprabhu. Our happiness comes in serving such personalities. We get a little taste of that nectar of service to the divine couple. És a mi boldogságunk az abból származik, hogyha ezeket a személyiségeket szolgáljuk, akkor megízlelhetjük, mekkora boldogság származik az isteni pár szolgálatából. So because Srimati Radharani has the greatest love for Krishna, she's in charge of devotion to Krishna. És mivel Srimati Radharaninak van a legnagyobb szeretete Krishna iránt, ezért ő a vezetője a Krishna iránti odaadásnak. It's only natural. Ez egy teljesen természetes dolog. The best administrator, you make him temple president. Hiszen a legjobb adminisztrátorban lesz a templom prezident is. The best cook, you put him in charge of the kitchen. A legjobb szakács lesz a konyha vezetője. The best Sankirtan devotee, you ask him to lead the Sankirtan devotees. A legjobb Sankirtanos bakta fogja vezetni a Sankirtan csapatot. So Radharani is in charge of love for Krishna. Ezért Radharani áll a Krishna iránti szeretet élén. And if someone desires love for Krishna, they have to approach her and ask for it.
És hogyha valaki a Krisna iránti szeretete vágyik, akkor Radharánit kell megközelítenie ezért. Vaishnavas know very well that it's Radharani who blesses us with love, who blesses us with service by which we express that love to Krishna. A vaisnavák ők jól tudják, hogy Radharani áld meg minket szeretettel, és azzal a szolgálattal, amely által ki tudjuk fejezni ezt a szeretetet Krishna iránt. Therefore we pray to Radharani before we pray to Krishna. Ezért először Radharanihoz imádkozunk, mielőtt Krishnahoz imádkoznánk. And Lord Chaitanya has made that prayer very simple and very easy. És az Úr Chaitanya egy nagyon egyszerű és könnyű imát adott nekünk. But because it's simple and easy, we should not underestimate its potency. De mivel ez egy egyszerű és könnyű ima, nem szabad alábecsülnünk az értékét. Sometimes when something's very simple, we just overlook it. Hogyha látunk ilyen egyszerű dolgokat, akkor hajlamosak vagyunk csak így We may not appreciate nem venni komolyan, although something és nem simple may be értékeljük. extremely valuable. Lehet, hogy egy egyszerű dolog, de attól még felbecsülhetetlen értékű. So Lord Chaitanya said the best way to pray to Krishna is to pray to Radha in the form of the Maha Mantra. És Chaitanya Mahaprabhu azt mondta, hogy a legjobb módja annak, hogy Krishnahoz imádkozzunk, hogy imádkozzunk Radharanihoz a Maha Mantra formájában. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama. Prabhupada said this chanting is exactly like the cry of a child for its mother. Srila Prabhupada azt mondta, hogy ez a dzsapázás, vagy ez az éneklés, ez olyan, mint amikor egy gyerek sír az anyja után. Mother Hara, Radharani, helps the devotee achieve the Lord's grace. Hara anya, vagyis Radharani segít a baktának, hogy elérhesse az Úr kegyét. And the Lord reveals himself to the devotee who chants this mantra sincerely. És az Úr megnyilvánítja magát azon bakta számára, aki őszintén énekli ezt a mantrát. So every day we're praying to Radharani. És ezért minden nap Radharanihoz imádkozunk. For that service, for that love of Krishna. Ezért a szolgálatért, ezért a Krishna iránti szeretetért. However, we must be very careful not to misunderstand that love. De nekünk ugyanakkor nagyon óvatosnak kell lennünk, nehogy félreértsük ezt a szeretetet. Her love for Krishna. Az ő Krishna iránti szeretetét. To think that it is like the love of a young girl for a young boy in this world. Hogy nehogy azt gondoljuk, hogy ez csak egy olyan fajta szeretet, mint amit a világi lányok éreznek a világi fiúk iránt. As aspiring devotees, we remind ourselves again and again and again that her love is very pure and uncontaminated. Mint törekvő bakták, mi újra és újra emlékeztetjük magunkat arra, hogy az ő szeretete az teljesen tiszta és szennyezetlen. Prabhupada said, how could Radharani have lusty feelings for Krishna when her body itself is made of pure spirit? Prabhupada azt mondta, hogy hogyan lehetnének Radharaninak kélyes érzelmei Krishna iránt, hiszen az ő teste az teljesen lelki. Lust is something characteristic of a material body. A kély az anyagi testre vonatkozik. If you don't have any lust, you don't need a material body. Hogyha nincsen semmi kély a szívedben, akkor nincs szükséged anyagi testre. That's one of the advantages of conquering over sex desire, that you don't need a body, you get liberated. Ez az egyik előny, ami abból származik, hogyha valaki felülemelkedik a nemi vágyon, akkor kap egy lelki testet, mert akkor már felszabadul. We only have this body because we have material desires. Csak azért van ez a testünk, mert vannak anyagi vágyaink. And if you want to get rid of it, free yourself of material desires. És hogyha meg akarsz szabadulni tőle, akkor szabadulj meg az anyagi vágyaktól. And if you want a spiritual body to serve the divine couples, C.C. Radha and Krishna, then simultaneously work on awakening your spiritual desires, because spiritual desires will get you the spiritual body. És hogyha lelki testet akartok, hogy az isteni párt, C.C. Radhat és Krishnát szolgálhassátok, akkor pedig ezzel egy időben kell dolgozni a lelki vágyakon is, mert azok a lelki vágyak lesznek, amik elvezetnek minket az ő szolgálatukhoz, és lelki testet kaphatunk. Prabhupada gave a very simple definition. I mean, sometimes Prabhupada's definitions are so simple, again, they may pass us by, but they're very profound, because elegance is truth spoken concisely. És Prabhupada egy nagyon egyszerű ilyen definíciót ad. Sokszor Prabhupádnak annyira egyszerűek voltak ezek a definíciói, hogy hajlamosak vagyunk így nem figyelembe venni őket, de tudjuk azt, hogy van ez a mondás, hogy az ékes szólás a tömören megfogalmazott igazság. Love is for Krishna. A szeretet az Krishnáért van. Lust means for me. És a kének pedig az a jelentése, hogy az én elégedettségemre van. The absolute truth. Ez az abszolút igazság.
That's the whole truth, nothing but the truth, so help me God. Love means for Krishna, and lust means for me. Ez a valódi igazság, hogy a szeretetnek az a jelentése, hogy az Krishnáért van, és a kének pedig az, hogy az értem. Hungarian takes 5 times as long as English. A magyar az egyszer olyan hosszú ideig tart, mint az angol. If you were able to, make a list of all your desires during the day, if you could do it, but it'd probably be very difficult, you could put them into 2 categories. Lusty desires and loving desires. All the desires that are for Hari Guru Vaishnava, that's love. And all the desires that are tainted with some personal motivation, some desire to enjoy I, me, mine, this is lust. You might be surprised. You might be embarrassed. Maybe not, I don't know. És hogyha tudnánk egy listát csinálni a nap folyamán előforduló vágyakról a szívünkben, és ezeket fel tudnánk írni, valószínű, hogy ez nem egy lehetséges dolog, akkor 2 kategóriát csinálhatnánk. Azok a vágyak, amik Hari, Guru és a Vaisnavák iránt vannak, azok az ilyen szerető vágyak, és azok a vágyak, amik a saját érzékkielégítésünk, vagy saját magunkkal kapcsolatos dolgok, azok pedig a kélyes vágyak. És lehet, hogyha megcsinálnánk ezt a listát, és ezeket megnéznénk, akkor így zavarba jönnénk. Ébresztetek fel, ha vége. But Srimati Radharani's, like Krishna's body, Satchidananda, informed Vigraha, eternity, knowledge and bliss. De Srimati Radharaninak Satchidananda Vigraha teste teljes tudással és boldogsággal is örökléttel teli. Actually, Sri Chaitanya Mahaprabhu, who was a very strict sannyasi and had no contact with the ladies, he was glorifying the love of Radharani and the gopis for Krishna. Sri Chaitanya Mahaprabhu egy nagyon szigorú szanyászi volt, és nem állt kapcsolatban nőkkel, de ő is dicsőítette Radharani és a gopi Krishna iránti szeretetét. So if Radharani's love for Krishna was not pure, then why would have Chaitanya Mahaprabhu spoken like that? És hogyha Radharani Krishna iránti szeretete nem lett volna tiszta, akkor miért beszélt volna róla Sri Chaitanya Mahaprabhu? So really, to really appreciate the pastimes of Radha and Krishna, we have to cleanse our hearts. Szóval, hogy valójában értékelni tudjuk Radharani és Krishna szerető kefteléseit, ahhoz meg kell tisztítanunk a szívünket. And interestingly enough, the process of purification is to hear the pastimes of Radha and Krishna because they're completely pure and spiritual. És érdekes módon ennek a megtisztulásnak az a folyamata, hogyha Radharani és Krishna kefteléseiről hallunk, azért mert ezek teljesen lelkiek. But you have to hear them from the spiritual masters, you have to hear them from the Vaishnavas. Then that effect, Cheto Darpana Marjanam, very cleansing. És ezt a Vaisnaváktól és a lelki tanítómesterünktől kell hallani ezeket a kefteléseket, és akkor megtisztul a szívünk ez a hatása. So this day is meant for cleansing the heart. It's meant for awakening that dormant love for Radha and Krishna that's there within the heart. So let's take a few minutes and discuss some of Radha and Krishna's pastimes. Szóval ez a nap ez erre van, hogy megtisztítsuk a szívünket, és felébresszük a benne rejlő Radha Krishna iránti szeretetet, ezért beszéljünk Radharani és Krishna kefteléseiről. Garga Samhita states that 5,000 years ago, when it came time for Lord Krishna's descent into the material world, a Garga Samhita kijelenti, hogy 5000 évvel ezelőtt, amikor eljött annak az ideje, hogy az Úr Krishna megjelenjen ebben az anyagi világban, he approached Srimati Radharani and asked her to come with him into the material world. Akkor oda ment Srimati Radharanihoz, és megkérte, hogy jöjjön el vele az anyagi világba. And Radharani said yes on one condition. És Radharani azt mondta, hogy rendben van egy feltétellel. That our playground of transcendental pastime, Sri Vrindavan Dham, would descend with us. Hogyha a transzcendentális kefteléseink színhelye, Sri Vrindavan Dham is lejön velünk. She told Krishna, if you take Jamuna River, if you take Govardhan Hill, Radha Kund, and Shama Kund, she had a big list. If you take all these places of our transcendental pastimes to the material world, then I will join you. És akkor azt mondta Krishnának, volt egy hosszú listája a szent helyekről, Radha Kundról, Shama Kundról, a Yamuna folyóról, és Govardhan hegyről, mondta neki, hogy ha ezeket a helyeket is hozod, amely a transzcendentális kefteléseink helyszíne, akkor én is megyek. And thus it's by Radharani's mercy that we have Gokul Vrindavan here on the earth planet in India, some few kilometers away from New Delhi.
És tehát ez Radharaninak a kegye, hogy itt van Gokul Vrindavan néhány kilométerre Delhitől. We have Goloka Vrindavan and we have Gokul Vrindavan. And according to our acharyas, there's no difference. Van Goloka Vrindavan és Gokul Vrindavan, és az ácsárjaink szerint ezek nem különböznek egymástól. So Krishna appeared in Gokul. He had his early pastimes there. Krishna Gokulában jelent meg, ott végezte korai kedveléseit. And after 3 years and some months, Krishna with his family moved to Vrindavan. És amikor 3 éves és néhány hónapos volt, akkor a szüleivel Vrindavanba költözött. And when Krishna was 8 years old and 6 months, he moved with his father out to Nandagram. És amikor Krishna 8 éves és 6 hónapos volt, akkor kiköltözött a családjával Nandagramba. And Srimati Radharani, she appeared near Gokula in a lake on a golden lotus. És Srimati Radharani, ő egy tavon jelent meg egy aranylótuszon, nem messze Gokulától. And later when Krishna moved to Nandagram, Srimati Radharani and her family moved to Varshana. És később, amikor Krishna Nandagramba költözött, akkor Srimati Radharani családja Varsanába költözött. And as we discussed the other day on Lalita's appearance day, when Radharani moved to Varshana, then all of her sakis, her 8 sakis, they also moved with her. There's 8 villages around Varsana, corresponding to each of the different sakis. És Lalita megjelenési napján néhány napja már említettük, hogy amikor Radharani Varsanába költözött, akkor az összes fő szakija oda költözött arra a területre, és ott vannak Varsana körül az ő faluik. So there's lots of pastimes surrounding that area of Varshana. Nagyon sok kettelés zajlik Varsana környezetében. Later, when Radharani got a little bigger, by the arrangement of Yogamaya, she married Abhimanyu. És később, amikor Radharani már kicsit jobban felnőtt, akkor Yogamaya elrendezéséből Abhimanyuhoz ment feleségül. She moved from Varshana to Yavat. És akkor Varsanából Yavatba költözött. Right? So she was born in Raval, then she moved to Varshana, then she moved to Yavat. Ravalban született, utána Varsanába költözött, utána pedig Yavatba. And at Yavat, there's many transcendental pastimes of Radha and Krishna. És Yavatban nagyon sok transzcendentális kedvelése zajlik Radha Krishnának. Difficult for Radha and Krishna to meet at Yavat because Radharani is married. Yavatban nehéz Radhának és Krishnának találkoznia azért, mert Radharani házas. Radha and Krishna meet in different places around Vrindavan, but it's really hard to meet at Yavat. Radharani és Krishna különböző területein találkoznak Vrindavannak, de Yavatban különösen nehéz találkozniuk. Therefore the meeting, when they do meet at Yavat, it's very ecstatic. És ezért, amikor tényleg találkozásra kerül sor Yavatban, akkor ez nagyon extatikus. Why was it hard? Miért nehéz? Because in Vedic times for a unmarried boy or an unmarried girl, what to speak of a married girl, to associate was very difficult. Azért, mert a védikus időkben egy fiúnak, aki nem volt házas, és egy olyan lánynak, aki nem volt házas, nem is szólva arról, aki házas volt, nagyon nehéz volt találkozniuk. Nem is lehetett. Ilyen dolgokról nem lehetett hallani akkoriban. Nem történtek ilyen dolgok. The moral standards were very strict in Vedic India. Az erkölcsi standardek nagyon szigorúak voltak a védikus időkben. There's a nice story in the Ramayana to illustrate this high morality. És a Rámayanban van egy történet, ami illusztrálja ezt a magas szintű erkölcsöt. You know, when Sita was kidnapped by Ravana, amikor Szitát elrabolta Rávana, eventually Hanuman stepped forward and he offered to find her and rescue her. Akkor Hanuman ő jelentkezett, hogy ő majd elmegy és kiszabadítja őt. But the thing is that Hanuman had never seen Sita. De az volt a helyzet, hogy Hanuman még soha nem látta Szitát. So he asked Lakshman, he said, Lakshman, can you please tell me what Lord Ram's wife looks like? És akkor megkérdezte Lakshmant, hogy el tudnád nekem mondani, hogy néz ki Rámnak a felesége? So that I can go find her and I can identify her and rescue her. Azért, hogy elmehessek és megtalálhassam, felismerhessem, hogy ki ő is el tudja onnan So Lakshman said, I don't know what she looks like. És akkor Lakshman azt mondta, hogy én nem tudom, hogy ő hogy néz ki. And Hanuman said, wait a minute, she's your sister-in-law. És akkor Hanuman mondta, de várj egy pillanatot, ő a sógornőd. You've been with her every day. Minden nap vele voltál. Tell me what she looks like. Mondd meg nekem, hogy néz ki. And Lakshman said, I don't know. És Lakshman mondta, hogy de hát én nem tudom. I've never looked above her feet. Én soha nem néztem följebb, mint az ő lába.
this is very high class civilization. Ez egy nagyon magas rendű civilizáció. He said, I've never looked above her feet. És soha nem néztem magasabbra őt, mint a lába. So Lakshman gave a very beautiful description of Sita's feet. With that description, Hanuman was able to identify her when he found her in the Ashok garden. He just looked at her feet. Ah, Sita. És akkor Lakshman nagyon szép leírást tudott Sita Dévinek a lábáról, és akkor Hanuman képes volt őt megtalálni, amikor odaért az Ashoka kertbe, meg felismerte a lábát. So the moral standard was very high in Vedic times. Tehát az erkölcsi sztenderdek azok nagyon magasak voltak a védikus időkben. So Krishna's unmarried and Radharani is married. Krishna nőtlen és Radharaninak pedig van férje. That makes it difficult enough to associate, but their parents are getting in the way. És ez már maga is épp eléggé megnehezíti azt, hogy találkozzanak, de még ott vannak a szülők, akik az útjukba állnak. Some of the older people are getting in the way. There's so many obstacles. És akkor vannak ott ilyen idősebb személyek, akik akadályt jelentenek, és van még sok más akadály is. But let us understand. De értsük meg. That these obstacles from the transcendental point of view. De ezek csak a transzcendentális szemszögből jelentenek akadályt. Are not really meant to create difficulty. És ezeknek nem az a céljuk, hogy valójában nehézségeket okozzanak. But to increase the ecstasy. Hanem az a céljuk, hogy növeljék az extázist. This is called meeting, sambhog, and vipralamba, separation. Ezt úgy hívják, hogy a találkozásnak az a neve, hogy sambhoga, és van a vipralamba, az elkülönülés. When the separation is there and it's very difficult to meet. Amikor ott van az elkülönülés, akkor nehéz találkozni. That means when the meeting finally happens, it's so sweet. És ez azt jelenti, hogy amikor végre találkoznak, akkor ez egy nagyon édes dolog. Thus the unmarried pastimes of Lord Krishna and Radharani, Acharya say, they're the highest. És ezért az ácsáryák azt mondják, hogy azok a keftelések a legmagasabb rendűek, amikor még Krishna és Radharani ők nem házasok. When Radha and Krishna are married in Dwarka, in other words, when Krishna is there with Rukmini and Satyabhama and the queens. Amikor Radharani és Krishna már házasok, vagyis amikor Krishna már ott van Dvárakában Rukminivel és Satyabhamával és a többi királynővel. The loving ecstasy is not on the same level. Akkor a szerető extázis az nincs ugyanazon a szinten. For a young unmarried boy and an unmarried girl to be together is bad, but for a married man and a married wife not to be together, that's also bad. Egy nőtlen fiúnak és egy nem házas lánynak együtt lenni az egy rossz dolog, de hogyha két házas fia van együtt különböző helyekről, akkor az is egy rossz dolog. So Krishna's always with the queens. He's married, so he has to always, it's bad if they separate, so they're always together. És Krishna mindig a királynőivel van, hiszen házasok, és akkor nem jó, hogyha külön van tőlük, mindig együtt vannak. They're never not together. Soha nincs az, hogy ne lennének együtt. And the Acharyas explained that the result is that the relationships are not as exciting and as vibrant as the Vrindavan pastimes. És emiatt az ácsáryák azt mondják, hogy a keftelések nem olyan izgalmasak is, mint a vrindavani keftelések. So this meeting and separation adds a lot of spice to the relationship of Radha and Krishna in Vrindavan. És ez a találkozás és elkülönülés, ez megfűszerezi Radharani és Krishna vrindavani találkozásait, kefteléseit. The spices, they're not married. És a fűszerezés az az, hogy ők nem házasok. And apparently what they're doing is wrong. És amit csinálnak, az látszólag egy rossz dolog. Jiva Goswami has given a very nice analogy of these pastimes. He's given a very nice term for this so-called wrong relationship. És Jiva Goswami adott egy nagyon szép analógiát, egy nagyon szép ilyen fordulatot erre az úgynevezett rossz kapcsolatra. He calls them Vibrama Vilas. Vibrama Vilasnak hívja. Vilas means pastimes, and Brahma, one translation of Brahma means it's like mistake or error or wrong. A vilasz az keftelés jelent, és a Brahmának az egyik fordítása az az, hogy hibás. And V means very wrong. És a V az azt jelenti, hogy nagyon rossz dolog. So Srila Bhaktisiddhanta Saraswati says, these wonderful, blissful pastimes through the medium of error. És Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur azt mondja, hogy ezek a találkozások, ezek így a Vibrama Vilas
wonderful, blissful pastimes through the medium of error. Hogy ezek ilyen csodálatos, transzcendentális keftelések, de egy ilyen rossz szemszögből. But it gives way to the highest spiritual emotions. De ezek a legmagasabb rendű lelki érzelmeknek adnak helyet. So Yavad is the place where Radharani lives when she's married. Javat az a hely, ahol Radharani akkor él, amikor már házas. And she's trying to get out to see Krishna, and Krishna's trying to get in to Yavad to see Radharani. És akkor ő próbál kijutni, hogy találkozzon Krishnával, Krishna pedig próbál bejutni, hogy találkozhasson Radharanival. And if that's not spicy enough, there's 3 more added obstacles. És hogyha ez még nem lenne elég ízes, vagy úgymond fűszeres, akkor még van három tényező, ami nehézséget okoz. That make their meeting very difficult. 3 dolog van, ami megnehezíti a találkozásukat. They're called Jatila, Kutila, and Abhimanyu. Ezek Jatila, Kutila és Abhimanyu. And we heard some, in the audience here. Jatila, Kutila, and Abhimanyu. They make it even harder for Radharani and Krishna to meet. Ők még jobban megnehezítik Radharani és Krishna számára a találkozást. Prabhupada said sometimes these pastimes are like special chutneys. Prabhupada azt mondja, hogy ezek a kettelések sokszor ilyen különleges chutneyhoz hasonlíthatók. Chutneys are very sweet and chutneys are very hot. Mivel a chutneyk azok nagyon édesek, de ugyanakkor nagyon csípősek is. In South Africa they make a chutney. It's made with chilies and a little tomato sauce. Dél-Afrikában olyan chutneykat csinálnak, amit chiliből csinálnak, és egy kis paradicsomszószt készítenek mellé. I sat down to a life member's dinner table one night and he served the sabji. Én ettem ilyet, egyszer voltam egy ilyen támogatónak az otthonában, és akkor leültem az asztalhoz, és felszolgálta a szabdzsit. I didn't look very closely. Nem igazán néztem meg közelről. I said the prayer. Elmondtam az imát. I took my fork. Fogtam a villát. And I took some of the sabji and put it in my mouth. És így fogtam a szabdzsit, beleraktam a számba. And it was as if I was eating fire. És olyan volt, mintha tüzet ettem volna. I swallowed it with great difficulty. Nagyon nehéz volt lenyelni. I said, what is that? Megkérdeztem, hogy mi ez? He said, well, it's called a chili sabji, but we call it something else. Általában chili szabdzsinak hívják, de mi valami más nevet adtunk neki. We call it mothers-in-law's revenge. Ez az anyósoknak amikor az anyósok így bosszúja. Mother-in-law's revenge. Az anyósok bosszúja. So Jatila is the mother-in-law. És Jatila ő egy ilyen anyós. She's a very interesting person. Ő egy nagyon érdekes személy. She's called Jatila because she has a big jut. Azért hívják Jatilának, mert egy nagy jut van a fején. Jut means when your hair gets really long and you never wash it. Ez azt jelenti, hogy amikor nagyon megnő a hajad és soha nem mosod meg. And you never comb it. És nem is fésülöd. You just let it go. Hanem csak így hagyod. And when it gets all glued together and stuck, then you tie it up on top of your head like this. That's called a jut. És amikor így már elég, így meg van nőve, és így össze van ragadva, akkor rákötöd a fejed tetejére, és azt hívják úgy, hogy jut. So Jatila has the best jut. Jatilának van a legjobb jutja. It's very complex and very entangled. Ez egy nagyon ilyen összetett és szennyezett dolog. Just like her mind. Mint amilyen az elméje is. And just like the pastimes become with her. És azok a keftelések is ilyenek, amelyeket so benne is részt vesz. You've got Jatila, you've got her daughter Kotila, and you've got Abhimanyu and Radharani. Szóval Javadban ott van Jatila, a lánya Kutila, Abhimanyu és Radharani. And Krishna is always trying to get in, and these 3 other personalities, they're doing the best to keep Krishna out. És Krishna mindig próbál bejutni, de ez a 3 személyiség mindig próbálja megakadályozni őt ebben. Vishwanath Chakravarti Thakur describes very nicely these pastimes. Vishwanath Chakravarti Thakur nagyon szépen ír ezekről a keftelésekről. He says sometimes Krishna comes to Yavat to see Radharani. Azt mondja, hogy Krishna néha eljön Javadba, hogy láthassa Radharanit. And she lives in a big palace there. She lives on the western side of the palace. És ő egy nagy palotában él, a palota nyugati szárnyában. So when Krishna comes, there's a big tree. He climbs up the wall, and in the courtyard, you'll see when you go to Yavat, there's a big tree. So he climbs into the tree, and he starts going down the tree around nighttime. És
Akkor van ott egy nagy fal javatnál, és akkor Krisna arra felmászik, hogy át tudjon jutni a falon, és akkor így kerül át a falon, így kerül át az éjszaka sötétségében javatba. So one time he's climbing down the tree and Jatila comes out. És akkor egyszer így mászik le a fáról, és jön Jatila. And she calls out, "Who's there?" És akkor felkiált, hogy ki van ott. And Krishna froze. És Krishna így megfagy. Now fortunately in these pastimes Jatila is half blind. Szerencsére ezekben a keftelésekben Jatila félig vak. So she looked up in the tree and she saw something but she couldn't figure out what it was. És akkor ő felnézett a fára, és látott valamit, de nem tudott eljönni, hogy mi az. She saw something there. She said, "Who's there?" Látott ott valamit, és megkérdezte, hogy ki az ott. And Krishna replied, "Cuckoo." És akkor Krishna ezt felelte. So she said, "You're not a cuckoo. Who are you? És akkor Krishna azt mondta, hogy te nem egy kakuk vagy, Tell ki me vagy who te. you are." Mondd meg, hogy ki vagy. And Krishna went, "Cuckoo." Akkor Krishna így kakukolt. So Jatila became very angry and she went back inside. És Jatila nagyon feldühödött, és visszament a But palotába. Krishna couldn't come down, so he decided to go back up. De Krishna nem tudott lejönni, ezért elhatározta, hogy visszamegy felfelé. So he started climbing back up the tree. És akkor elkezdett felfelé mászni a fán. And Jatila heard the noise, so she came out. És akkor Jatila meghallotta a hangot, és kijött. She said, "Who's there?" És akkor mondta, hogy ki van ott. Krishna went, "Cuckoo." Akkor Krishna kakukolt. So Krishna had to stay in the tree the whole night. Akkor Krishnának egész éjszaka ezen a fán kellett maradnia. So like this, very difficult for Radha and Krishna to meet. De ebből láthatjuk, hogy milyen nehéz Krishnának és Radharaninak találkoznia. And you know when the difficulties started? És tudjátok, mikor kezdődtek ezek a I nehézségek? mean, the real difficulties started Vagy mikor kezdődtek a valódi nehézségek? when Radharani got married. Akkor kezdődtek, amikor Radharani megházasodott. One day Krishna was out in the forest herding his cows. Egyik nap Krishna teheneit legeltette az erdőben. Who was it? Purnamasi. Purnamasi came and brought Krishna one laglu. És akkor jött Purnamasi, és hozott Krishnának egy ladút. She said, "Today there was a wedding in the village and there was some nice prasadam, so I saved you this laglu." Akkor mondta, hogy ma volt egy esküvő a faluban, és volt jó prasadam, és hoztam neked onnan egy ladút. So Krishna let the little calf that he was watching go off and play, and he took the laglu and he's taking a bite, and he says, "Oh, who got married today?" És akkor Krishna csak hagyta, hogy legelésztenek a borjak, és akkor fogta a ladút, beleharapott, és megkérdezte, hogy de ki házasodott meg ma? So Purnamasi said, "Oh, you didn't know? Abhimanyu got married." És akkor Purnamasi mondta, hogy hát nem tudtad, Abhimanyu házasodott meg ma. And Krishna's just taking that first bite of the laglu. He said, "Oh, who did Abhimanyu marry?" És akkor Krishna már beleharapott ebbe a laduba, és megkérdezte, hogy tényleg, hogy kivel házasodott össze. Purnamasi, who also accelerates all these leelas, she said very nonchalantly, "Oh, he married Radharani." És Purnamasi is egy olyan személy, aki segíti ezeket a kefteléseket, és akkor csak így ilyen közönösen mondta, hogy hát Radharanival házasodott össze. So Krishna became momentarily stunned and he spit out the laglu. És akkor Krishna így abban a pillanatban megdöbbent, és kiköpte a ladút. He said, "This is the worst laglu I ever ate." És azt mondta, hogy ez a legrosszabb ladó, amit valaha is ettem. So Radharani was married and living at Yavat, but actually she was never really into the marriage at all. És akkor Radharani házas volt, és Javatban élt, de valójában soha nem vett részt úgy teljes szívvel ebben a házasságban. Actually, it might be good to give you an insight into the personality of Abhimanyu, because who's Abhimanyu marrying Radharani? Akkor lehet, hogy így meg kéne tekintenünk Abhimanyunak a jellemét, hiszen ki is ez az Abhimanyu, aki Radharanit vette el. How could Radha be Krishna's dearest and Krishna is Radha's dearest, and this personality Abhimanyu comes along and marries Radharani? Hiszen Radharani Krishna számára a legfontosabb és a legkedvesebb, és Radharani számára a Krishna legkedvesebb, akkor ki lehet ez a személy, Abhimanyu, aki úgymond közéjük el, és Radharanival összeházasodik. Again, it's just to facilitate the leelas. De ez is csak arra szolgál, hogy lehetővé tegye a kefteléseket. And Vishwanath Chakravarti Thakur describes that Abhimanyu is the shadow of Lord Krishna. És Vishwanath Chakravarti Thakur elmagyarázza, hogy Abhimanyu Krishnának az árnyéka.
So Radharani would be in her quarters with her gopi friends, and from time to time Abhimanyu would come to visit her. És akkor Radharani ott élt a lakónegyedében a gopi barátaival, és akkor Abhimanyu jött időről időre is meglátogatta. And he would walk into the room, and Radha be there with all her gopi friends, and they would say, "Oh no, it's him again." És akkor bement a szobába, és Radharani ott volt a barátnőivel, a gopikkal, és akkor ők megmondták, hogy ó, nem, megint itt van. But Radharani was always playing the part very nicely. She would say, "My dear, respected husband, how can I serve you today?" De Radharani mindig jó feleség szerepét játszotta, és mondta, hogy kedves tisztelt férjem, hogyan szolgálhatnálak ma? Like this, it was all going on, but it was nothing more than you could say, like a formality. És akkor így folytak a dolgok, de igazából ez nem volt több formalitásnál. Vishwanath Chakravarti Thakur says that Abhimanyu never even got so close to Srimati Radharani as to touch her shadow. És Vishwanath Chakravarti Thakur elmagyarázza, hogy Abhimanyu soha nem került még olyan közel se Radharanihoz, hogy akár csak az árnyékát is megérinthesse. One time early in the morning at Yavat in the month of Magh, which is like January, very cold. Egyszer Javatban, Mág hónapban, nagyon kora reggel, ami január hónapja, mikor nagyon hideg volt. Kotila, who is the daughter of Jatila and the sister of Abhimanyu, Kutila, aki Jatilának a lánya és Abhimanyunak a testvére. she came out very early in the morning in the dark, and she saw Radharani and the gopis leaving through the palace door outside. Nagyon korán reggel kijött, még sötét volt, és látta, hogy Radharani és a gopik így hagyják el a palotát. So she said, "Where are you girls going? It's 4 o'clock in the morning. It's dark outside. Where could you be going so early in the morning?" És akkor megkérdezte tőlük, hogy hát ti lányok hová mentek, még sötét van odakint, hová mentek ilyen korán? So Radharani said, "Oh, my dear Kotila, I've taken a religious vow, a very solemn religious vow." És akkor Radharani mondta, hogy kedves Kutila, én egy nagyon komoly vallási fogadalmat tettem. That for the benefit of my very dear and my respected husband, every morning I'm going to take a bath in the Yamuna before sunrise. És az volt ez a fogadalom, hogy a tisztelt és szeretett férjem jóléte érdekében kora reggel fürdőt veszek a Yamunában. And whatever benefit I get from that bath, I'm going to give it to my husband, Abhimanyu. És bármilyen hasznot kapok ebből a fürdőből, azt a férjemnek, Abhimanyunak ajánlom. So Kotila, she's a very suspicious personality, saying she thought that's a likely story. És akkor Kutila, ő egy ilyen nagyon gyanakvó személyiség, és akkor mondta, hogy hát ezt nem nagyon tudom komolyan venni. So Radharani and the gopis, they went off, and Kotila went very quickly to Nandagram, where Krishna lives. És akkor Radharani és a gopik elmentek, Kutila pedig elsietett Nandagramba, ahol Krishna él. She wanted to find out what Krishna was up to. És akkor ki akarta deríteni, hogy Krishna mire készül. She found one old Baba there, and she said, "Hey Baba, do you know what Sri Nandanandana is doing this morning? Have you seen him?" És találkozott ott egy idős babával, és megkérdezte, hogy tudod, hogy mit csinál ma reggel Sri Nandanandana, láttad őt? And the Baba said, "Oh, you haven't heard? Krishna has taken a very solemn religious vow." És akkor a baba pedig mondta neki, hogy ó, te nem hallottál róla? Krishna egy nagyon komoly vallásos fogadalmat tett. He told us that every morning before sunrise he's going to go down to the Jamuna and bathe in the Jamuna and give all the benefit to his parents. What a good boy Krishna is. Az volt ez a fogadalom, hogy minden nap kora reggel, még napfelkelte előtt lemegy a Yamunához, és megfürdik annak vizeiben, és bármi hasznot, amit ebből kap, azt a szüleinek ajánlja fel, hogy milyen jó fiú is ő. So Kotila thought, oh, now we have a serious problem. És akkor Kutila pedig gondolta, hogy ó, akkor most egy komoly gonddal kell szembenéznünk. So Vishwanath Chakravarti Thakur describes how she ran down to the Jamuna River. És akkor Vishwanath Chakravarti Thakur elmagyarázza, vagy leírja, hogy hogyan szaladt le a Yamuna folyóhoz. Now, fortunately, there's certain gopis, they're called lookouts. In the spiritual world, you have a service, you're making sandalwood paste, betel nuts, garlands. There's some gopis, they're just lookouts. They're guarding the pastime. So if anybody not supposed to be there comes, they tell Radha and Krishna. Akkor a lelki világban vannak különböző személyek, akik különböző szolgálatokat végeznek, és vannak olyan gopik, akiknek az a szolgálata, hogy így őrködjenek, és hogyha valaki olyan személy közeledik, akinek nem kell ott lennie, akkor azt jelentik Radharaninak.
So one gopi, she turned around and she said, Radha and Krishna, Kotila is coming, hide! So Krishna ran and hid in the bushes. És akkor az egyik ilyen gopi hátrafordult, és oda kiabált, hogy Radharani, Krishna, Kutila közeledik, hogy bújjatok el. És akkor Krishna elment, és elbújt az egyik bokorban. Now when Kotila arrived, Radharani was there with her girlfriends and they were singing and dancing and it looked normal. But Kotila could tell that Krishna had been there. És akkor, amikor Kutila megérkezett, akkor Radharani ott volt a barátnőivel, akik énekeltek és táncoltak, de Kutila ő meg tudta mondani, hogy ott volt Krishna. There's one very serious problem when it comes to the secrecy of Krishna's pastimes. Van egy nagyon komoly probléma, ami Krishna titkos kefteléseiből ered. And you should know this if you're aspiring to go back to the spiritual world. These are the type of things that are meant to fascinate us, not the mundane news. És nekünk tudnunk kell ezekről a dolgokról, hogyha vissza akarunk menni a lelki világba, hiszen ezeknek a dolgoknak kell elbűvölni minket, nem pedig a világi híreknek. It's the details of the spiritual world that capture our attention and melt our hearts. A lelki világról szóló részletek azok, amik megragadják a figyelmünket és megolvasztják a szívünket. Not what's on CNN and BBC and newspaper and all that. Nem az, amit a CNN-ben, vagy a BBC-n, vagy pedig az újságokban látunk. Here's a detail of the spirit, a very confidential detail of the spiritual world. És ez egy nagyon bensőséges részlete a lelki világnak. There's a serious problem when it comes to the keeping Krishna's pastimes secret. Van egy komoly probléma, ami abból ered, hogy titokban tartják Krishna kefteléseit. What is that? Mi ez? Krishna's body is extremely fragrant. Az, hogy Krishnának a teste, az rendkívül módon illatos. You take aguru oil, you mix it with musk, you put some little saffron in, some camphor, you mix it all together. Bhagavan Shri Krishna smells like Krishna's body. Very fragrant. Fogsz egy kis agurolajat, azt összekevered pézsmával és sáfránnyal, hozzáadsz egy kis kámfort, és ezt megszagolod, ez egy nagyon illatos dolog. Vishwanath Chakravarti Thakur says Krishna's body is so fragrant that when he leaves a place, the aroma of his body stays for at least 15 minutes. I don't know how he said it in the Shastra, but this is the translation. About 15 minutes. He goes, but very fragrant. And everyone in Braj, they know that smell, and they love that smell. És Vishwanath Chakravarti Thakur leírja, hogy Krishnának van ez a nagyon csodálatos illata, és miután ő elhagyja ezt a helyet, az illata ott marad még legalább 15 percen keresztül. És Vrajában mindenki ismeri ezt az illatot, és nagyon szereti ezt. So Kotila said, Krishna was here just a few seconds ago. És Kotila pedig akkor így megszólalt, hogy Krishna itt volt mindössze néhány másodperccel ezelőtt. She became angry. She said, Shyam was here. És akkor nagyon mérges lett, és mondta, hogy Shyam itt volt. Now, as you know, in Sanskrit, these words have different meanings. És akkor hát tudhatjuk, hogy szanszkritul ezeknek a szavaknak különböző jelentéseik vannak. Shyam means Krishna, but it also means very dark. It can mean like nighttime. Hogy a Shyam az Krishnának az egyik neve, de azt is jelenthető, hogy sötét, vagyis ilyen sötét éjszaka. So Radharani started laughing. Nighttime's not here. Nighttime has gone. You can see the sun's rising, Kotila. What's wrong with you? És akkor Radharani elkezdett nevetni, és mondta, hogy az éjszaka, hogy miért beszélsz az éjszakáról, most már kell fel a nap, az éjszaka az már elment, annak már vége van. So Kotila said, no, I know Hari is here. És akkor Kotila mondta, hogy nem, én tudom, hogy itt van Hari. Hari is a very nice name of Krishna. It means he who takes away all inauspiciousness. És Hari az egy nagyon szép neve Krishnának, azt jelenti, hogy aki minden kedvezőtlen dolgot eltávolít. But Hari also means lion. Lion. De a Hari az oroszlánt is jelent. So Radharani said, oh, you have smelled a lion. You've saved our lives. Thank you. És akkor Radharani pedig így mondta, hogy megérezted az oroszlánnak a szagát, megmentetted az életünket, köszönjük. So Kotila, she could see she wasn't making any progress. És akkor Kotila látta, hogy nem halad előre a dologban. Rascal girls, and she went stomping off. És akkor így csak mondta, hogy igaz ember lányok, és akkor így elviharzott. Now Krishna was enjoying all this lila in the bushes. He was laughing. És akkor Krishna pedig nagyon élvezte mindezt a bokorban, és akkor nevetett. And then Krishna did a most amazing thing. És akkor Krishna egy nagyon elképesztő dolgot csinált. He disguised himself as Abhimanyu. Abhimanyunak öltözött be. The son of Jatila, the brother of Kotila.
aki Jatilának a fia, és Kutilának az öccse. And the husband of Radharani. És Radharani férje. And as Kotila was stomping off very angry, Krishna, disguised as Abhimanyu, said, "What are you doing here?" És akkor miközben Kutila így nagyon mérges volt és elviharzott, akkor Krishna Abhimanyu ruhájában így megkérdezte tőle, hogy te meg mit csinálsz itt? So Kotila said to Krishna, disguised as Abhimanyu, he thought it was Abhimanyu, "I almost caught them this time, your wife and that Krishna." És akkor Kutila pedig mondta Abhimanyunak, aki Krishna volt Abhimanyu elruhájában, hogy majdnem rajta kaptam őket, feleségedet Krishnával. Krishna disguised as Abhimanyu, he said, "Good work, you almost caught them." És akkor Krishna, aki Abhimanyunak volt öltözve, ő mondta neki, hogy nagyon jól tetted, hogy majdnem elkaptad őket. He said, "My dear sister, I have to tell you something. Kedves nővérem, el kell, hogy mondjak neked valamit. I just heard that Krishna has disguised himself as me." Kedves nővérem, pont most hallottam, hogy Krishna nekem álcázta magát, úgy néz ki, mint én. Kotila went, "No." És akkor Kutila pedig mondta, hogy nem. And Krishna disguised as Abhimanyu, he said, "Yes, and I'm going to tell King Kamsa." És akkor Krishna, aki Abhimanyunak volt öltözve, mondta, hogy ez így van, és elmondom Kamsa királynak. And get the soldiers and have him arrested. És hívatom a katonákat, hogy tartóztassák őt le. And while that's all happening, I'm going to fetch Radharani, take her into her quarters, lock the door, and protect her. És amíg mindez megtörténik, addig fogom Radharánit, visszaviszem a palotába, és rázárom az ajtót, és megvédem. Now, while we're doing that, I want you to teach that Krishna who's disguised as me one very big lesson. De mindaddig, amíg ezt megteszem, addig azt akarom, hogy taníts egy nagyon jó leckét ennek a Krishnának, aki nekem álcázza magát. You know the normal time when I come home after herding the cows? Hogy tudod, hogy mikor szoktam általában hazaérni a tehenek tereléséből. Krishna disguised as me, he will come. Hogy Krishna az én áruhámban fog jönni. And he's going to try to enter our palace. És próbál majd bejutni a palotánkba. I want you to go back right now and tell Jatila. Miért nem mész vissza most azonnal, és mondod el Jatilának mindezt? And I want the two of you to make some big cow dung balls. Azt akarom, hogy ilyen nagyon nagy labdákat készítsetek tehéntrágyából. And when that rascal Krishna disguised as me comes back, when he walks into the palace, you go 3 stories up. When you see him, you throw those cow dung balls right on top of his head. És akkor, amikor ez a gazfickó Krishna az én áruhámban visszajön a palotába, akkor menjetek fel 3 emelet magasra, és dobáljátok rá ezeket a labdákat. And you shout at him and tell him what you think. És akkor így kiabáljatok vele, és mondjátok meg neki, hogy mit You gondoltok tell him róla. you know who he is. Mondjátok meg neki, hogy tudjátok, hogy ki ő. And let me tell you, he's going to deny it. És hidd el nekem, hogy ő majd biztosan tagadni fogja mindezt. And when he does that, you throw more cow dung balls on his head. És amikor ezt teszi, akkor még több ilyen tehéntrágyalabdát dobjatok rá. So Kotila said, that is a brilliant plan, Abhimanyu. És akkor Kutila mondta, hogy ez egy nagyon So she went brilliáns back to the ötlet, palace Abhimanyu. and she informed Jatila, and they made big, really big cow dung balls, and they went to the top of the palace and they waited for Krishna disguised as Abhimanyu. Actually, it's Abhimanyu. És akkor Kutila hazament, beszélt Jatilával, csináltak ilyen hatalmas tehéntrágyalabdákat, felmentek a palotának a tetejére, és várták Krishnát, aki Abhimanyu áruhájában, de ez valójában Abhimanyu volt. And Krishna, disguised as Abhimanyu, he went back there to the palace also. He took Radharani into the quarters and he locked the door. És a valódi Krishna Abhimanyu áruhájában visszament palotába, fogta Radharánit, és akkor így magukra zárta az ajtót. So of course in the afternoon, the real Abhimanyu came back. Persze délután visszajött a valódi Abhimanyu. But Jatila and Kotila, they thought it was Krishna disguised as Abhimanyu. De Jatila és Kutila azt gondolták, hogy ez Krishna Abhimanyu áruhájában. But it was Abhimanyu, and he came back after herding the cows, and just as he was opening the palace door, 2 huge cow dung balls exploded on his head. De ez valójában Abhimanyu volt, aki a tehenek tereléséből tért épp haza, és amikor kinyitotta a kaput, akkor 2 hatalmas ilyen tehéntrágyalabda csapódott a fejéhez. And with this cow dung all over him, he's lying on the ground, looking up at the top of the palace, and who does he see? His mother and his sister.
És akkor teljesen beborította a tehéntrágya, és csak ott feküdt, és felnézett a palota tetejére, és mit látott ott, vagy kiket látott ott, az édesanyját és a nővérét. And they're shouting at him, "You rascal, you debauchee!" És akkor ők meg így kiabáltak vele, hogy te gazfickó, "You're Krishna!" te bandita, te vagy Krishna. Abhimanyu is going, "My mother and my sister have gone mad." És akkor Abhimanyu azt gondolta, hogy az édesanyám és a nővérem megőrültek. He said, "I'm not Krishna, I'm Abhimanyu." És akkor azt mondta, hogy én nem Krishna vagyok, én Abhimanyu vagyok. And Jatila said, "We knew you were going to say that." És Jatila azt mondta, hogy tudtuk, hogy ezt fogod mondani. And they threw more countdown balls. És akkor még több ilyen labdát dobáltak rá. So Vishwanath Chakravarti Thakur says that Abhimanyu, he said, they've been possessed by ghosts. I'm going to go to Mathura and get some ghostbusters. És akkor Vishwanath Chakravarti Thakur leírja, hogy Abhimanyu azt gondolta, hogy valamilyen szellemek szállták meg őket, és akkor azon gondolkozott, hogy elmegy Mathurába, és hív ilyen szelleműzőket. So in Nectar Devotion there's a picture where, and Prabhupada tells the story very briefly. És az odaadás nektárjában van egy kép, és Prabhupada elmondja ezt a történetet így nagyon röviden. Jatila is hitting the real Abhimanyu, and Krishna standing behind saying, "Give him more, give him more." hogy Jatila eltakarja a valódi Abhimanyut, veri a valódi Abhimanyut, és akkor Krishna pedig ott áll mögötte, és akkor mondja, hogy adj neki még többet. So these pastimes are there, and this is our real food stuff, actually. Ezek a keftelések folynak ott, és ez a mi valódi étkünk. Of course, we do have another food stuff which is waiting for us, transcendental prasadam. So. Persze van másik étek is, ami ránk vár, ez a transzendentális prasadam. But so we'll stop here. But this is food for the soul. This cleanses the heart and awakens a genuine appreciation for the pastimes of Radha and Krishna. Ezért most itt abba kell hagynunk, és ezek a keftelések, ezek megtisztítják a szívet, ez a lélek számára jelent étket, és felébresztik a Radha és Krishna keftelései iránti értékelést a szívünkben. Therefore we see that as early as the beginning of the movement in the late 60s, Prabhupada gave us Krishna book. És ezért láthatjuk azt is, hogy a mozgalmunk korai időszakában, a 60-as évek vége felé Prabhupada már akkor adta nekünk a Krishna könyvet. Prabhupada was not sure he would live so long because he was elderly, he had already had several heart attacks. Prabhupada már idős volt, és voltak már szívrohamai is, és nem volt benne biztos, hogy meddig fog még életben maradni. So he gave us the summary of the 10th canto. Ezért át akarta nekünk adni a 10. éneknek az összefoglalását. So even at those early stages we could hear these pastimes from the lips of a pure devotee. És már ebben a korai szakaszban is egy tiszta bakta szájából hallhattuk ezeket a kefteléseket. And we will continue hearing these pastimes all the way from Shraddha to Prema. És ezeket a kefteléseket egészen a Shraddától a Prema szintjeig hallgatni fogjuk. So all of these pastimes, they're performed by Krishna's greatest devotee, Radharani. És mindezeket a kefteléseket Krishnának a legnagyszerűbb baktája, Radharani végzi. And as we've heard from our acharyas, one of the most transcendental characteristics of Srimati Radharani is her compassion. És amit az ácsárjainktól hallhattuk, Srimati Radharaninak a legnagyszerűbb tulajdonsága az a könyörülete. She's very kind to the residents of the spiritual world. Ő nagyon kedves a lelki világ lakóihoz. Krishnadas Kaviraj Goswami describes in Chaitanya Charitamrita that she takes more pleasure in engaging other gopis in Krishna service than in herself engaging in that service. És Srila Krisna-das Kaviraj Goswami elmagyarázza, hogy ő sokkal nagyobb élvezetet merít abból, hogyha más gopikat foglal le Krishna szolgálatában, mint amikor ő saját maga végzi Krishna szolgálatát. And in the material world she manifests the same compassionate mood through the mood of Lord Chaitanya Mahaprabhu. És az anyagi világban ugyanezt a könyörületes hangulatot az Úr Chaitanya Mahaprabhu hangulatán keresztül nyilvánítja meg. Again, Chaitanya Mahaprabhu is the combined form of Radha and Krishna. Megismétlem, hogy az Úr Chaitanya Mahaprabhu Radharaninak és Krishnának az egyesített formája. And his internal bhav is in the mood of Radharani. És az ő belső bávja az Radharani hangulata. Because as we heard yesterday when Devamrita Maharaj gave his wonderful class, that Chaitanya Mahaprabhu, he appeared in the mood of Radharani.
És hallhattuk tegnap Devamrita Maharaj csodálatos leckéjén, hogy Chaitanya Mahaprabhu Radharani hangulatában jelent meg. To experience Radha's love for Krishna. Hogy megtapasztalhassa Radharani Krishna iránti érzett szeretetét. Therefore we see the same compassionate mood in Chaitanya Mahaprabhu. És ugyanezt a könyörületes hangulatot láthatjuk emiatt Chaitanya Mahaprabhu To flood the world with love of Godhead. Esetében azért, hogy elárassza a földet az Isten iránti szeretettel. And if we develop this same mood, will very much please Srimati Radharani. És hogyha ki tudjuk fejleszteni ugyanezt a hangulatot, akkor ezáltal nagyon elégedetté fogjuk tenni Srimati Radharanit. In the Chaitanya Chandamrita by Prabodhananda Saraswati, there's a very beautiful verse. Prabodhananda Saraswati Chaitanya Chandamritájában van egy nagyon csodálatos vers erről. How do we get the mercy of Srimati Radharani? Hogyan kapjuk meg Radharani kegyét? By engaging in the Sankirtan movement of Chaitanya Mahaprabhu, we genuinely please Srimati Radharani. Azáltal, hogyha az Úr Chaitanya Mahaprabhu Sankirtan missziójában foglaljuk le magunkat, akkor őszintén elégedetté tesszük Radharani. So her mood is to deliver all the fallen conditioned souls back home, back to Godhead. Hiszen neki az a hangulat, hogy felszabadítsa az elesett feltételekhez kötött lelkeket, és visszajutassa őket haza Istenhez. So in a practical way, we should beg Srimati Radharani and Shri Shyam Sundar to always be engaged in the transcendental service of delivering the fallen conditioned souls back home, back to Godhead. That's the best way to get Radharani's mercy. És ezért könyörögnünk kell Sri Krishnához és Srimati Radharanihoz, hogy mindig foglaljanak le minket a Sankirtan misszióban, hogy segíthessünk felszabadítani az elesett feltételekhez kötött lelkeket, és hazajutatni őket vissza Istenhez. In this world, that's the best service we can ask for. Ebben a világban ez a legjobb szolgálat, amit kérhetünk. And we are asking for her service every day. És mi minden nap kérjük az ő szolgálatát. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama. Shri Radha Shama Sundar ki, Shri Radhastami Maha Mahotsava ki, Vrindavaneshwari Srimati Radharani ki, Shri Vrindavan Dhamma ki, Jai Jai Shri Radhe.